Készülj a vereségre, Óbis! Bézét ugyan legyőzted, de engem nem fogsz. Minden legyőzött ellenfelemmel tovább erősödik a paklim. Mi van? Bézé legyőzésével erősebb lett. Ha pedig téged is legyőzlek, elég erős lesz Bence ellen is. Bencével már nem fogsz játszani, mert én legyőzlek. Lássuk! Rendben. Rendben. Én kezdek. Megidézem Machina Gearframe-et, majd a képességével keresek egy Fortress-t a kezembe. Aztán lefordítok 2 napot. Te jössz. Jövök! Megnézem túlgájdat! A képességével hozok a pakliból egy csapot! Óveréljelem őket, és megnézem Dante-t! Használom a képességét, és kiveszem alól a grafot! Mindenek 3 lapot! Volt köztük egy cél, és egy Light and Darkness of the Burning Abyss! Mivel Graf kiment a temetőbe, ezért a pakliból hívok egy Rubikot. A Millard Thief pedig visszahozva Grafot a temetőből, a 2 lényt sziklózom, és lehozom Virgil Rockstar of the Burning Abyss. Használom Virgil képességét, kinyomom Scarlet a kezemből, és visszaküldöm Gearframe-et a paklimba. Állj! Aktiválom a Finish Chain-t, ezáltal megállom Virgil képességét, és nem is támadhat! Finish Chain, nem baj. Dante, üsd a Gearframe-et! Aki nyomott Scarra miatt, a köröm végén keresek a pakliból egy túlgájdat. Jöhetsz! Én jövök. Nehogy azt hitt, hogy csak a te paklit fejlődött. Aktiválom a lent lévő csapdámat. Girgia Gear, aminek a hatására hozhatok 2 3-as szintű Girgiát a deckből. A csapdalap hatása miatt a szintjük megnő 1-jel. Overlay-jelem őket és megnézem Geargigant X-et. Aktiválom a képességét, leveszek alulra egy materiát és keresek egy Gearframe-et a kezembe. Megidézem Machina Gearframe-et. Utána az idézésre csinálok egy Kagetokagét, akit szintén megidézek. Azt hitted, csak Machine szörnyeim vannak? Van egy új szörnyem, aki egy sárkány. És aki most végez veled. Megidézem az új szörnyemet. Dark Rebellion! X-Kid Dragon! Micsoda? Aktiválom X-Kid Dragon képességét. Leveszek alul a 2 materiát, és lefelezi Virgil támadópontjait. Az elveszett támadópontokat pedig megkapja a sajátjaihoz. Utána kirobok egy megaformot a temetőbe, és megidézem Machina Fortress-t! X-Kid Dragon, támad Dante-t! Geargigant, támad Virgilt! Mivel Virgil elpusztult, húzok egy lapot! Machina Fortress, üsd direktbe! Úgy látom, megleptelek. Nem gondoltad volna, hogy ilyen erős vagyok, igaz? Jöhetsz. Én jövök! Mivel arra sötétség van a temetőben, megidézem Dark Armored Dragon! Mi? Dark Armored Dragon? Nem baj, számoltam vele. Ezzel csak 3 napot tudsz lerobbantani. Kivonok egy Dark szörnyet a temetőből, és elpusztítom a drágalátos X-Kid Dragonodat! Gyere! X-Kid Dragon! Kivonok még egyet, és elpusztítom Geargigantot! Nem baj, ő visszahozhat egy Geargia szörnyet a temetőből a térfelemre! Kivonok még egyet, és megcélzom Machina Fortress-t! Nem baj, mivel Fortress képességet céloztad, ezért megnézhetem a kezedet és egy lapot eldobhatok! Nem lesz könnyű, de válasz nyugodtan! A fenébe túl sok jó lapja van. Mirror Force a legerősebb, de azt általában mindig le tudjuk szedni. Azután a legerősebb Tour Guide. Ha eldobatom, igaz, hogy tud egyet robbantani Dark Armored-del, de legalább nem idéz 2 szörnyet. Rendben, Tour Guide-ot dobom ki! Tour Guide! Kösz szépen! Mivel Machina Fortress elpusztult, kivonom a temetőből, és így visszahozhatom Machina Megaformot! Kivonok Tour Guide-ot, és elpusztítom Machina Megaformot! Aktiválom a temetőből a Golden Silver Burning Abyss csapdámat! Kinyomom a kezemből Rubikot, és így keresek a paklimból egy másikat! És most Dark Armored Dragonnal elpusztítom az utolsó lapodat! Pusztítsd! Megnézem a Mathematician, a képességével kinyomok egy Scarmot a temetőbe! Mathematician, támad direktbe! Dark Armored Dragon, te is támadj! A köröm végén szögelem 2 lapot! Vége a körömnek, azért Scar miatt
Kikeresem az utolsó turgájdot. Jöhetsz! Nem fogsz ilyen könnyen legyőzni. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, ezért megidézhetem speciálisan Cyber Dragon! Mivel számítottam Dark Armored Dragonra, a saját szörnyeddel foglak kivégezni. Aktiválom a Snatch Steel-t! Snatch Steel? Egész jó. Ha? Minek vetted át, mikor úgysem tudod használni a képességét? Valamit elfelejtesz. Egy Dark szörnyem éppenséggel akad. Az X-Kid Dragon, amit elpusztítottál. Aktiválom Dark Armored Dragon képességét. Kivonom X-Kid Dragont a temetőből. Hiszem benne, hogy mindig a Mirror robban. Elpusztítom a baloldali szetedet! Ezt nem hiszem el, az volt a Mirror Force. Cyber Dragon, támad Mathematician-t! Mathematician miatt húzok egy lapot. Dark Armored Dragon, támadj direktbe! Ezért megfizetsz. Jöhetsz. Én jövök. És most kapok 1000 életpontot a Snatch miatt. Köszi. Jöhet a szokásos. Megidézem turgádat. A képességével hozok egy grafot. X-Kid idézem Dante. Aktiválom a képességét. Kiveszem grafot, és mindenek 3 lapot. És hálok pénzének. Kivonok egy Dark szörnyet, és Virgilt a temetőből, és megidézem Blackluster Soldier. Mi? Nálad van BZ legjobb lapja? Dante, üsd le Cyber Dragont! Blackluster Soldier, támad Dark Armored Dragont! És mivel újra támadhat, Blackluster, végez ki óvés! Ez a pakli sem ért! Most már elég erős a paklim. Te jössz, Bence! Óvishoz rohantál. Felesleges. Már őt is legyőztem. Ez lehetetlen! Hogyan? Minden legyőzött ellenféllel erősödik a paklim. Most már neked sincs esélyed ellenem. Azt majd meglátjuk. Az én paklim is erősödött. Már alig várom, hogy az enyém legyen. Párbaj! Akkor párbaj! Én kezdek. Aktiválom Supli Squadot. Vagyis, akárhányszor elpusztul egy szörnyem, mindig húzhatok egy lapot. Majd szetelek még 2, meg egy defenzív szörnyet, és te jössz. Én jövök. Leírom turgáidat, hogy rázolom mellé grafot. Így szívem őket Dante-val, hogy mindenek 3 lapot. Graf miatt jössz Kán, és Steel miatt pedig Rubik a pályára a pakliból. Mivel Rubik egy 3-as szintű tunel, összeszinkronozom őket Kárral, és így lejön egy 6-as szintű Virgil. Virgil képességével kirobok egy Skelkapot, így visszaküldöm a paklikból a szoktált szörnyedet, majd Skelkap képességem az egyik varázs csapdalapurat is. Ne olyan hevesen! Aktiválom a Breakthrough Speed, vagyis megállom Virgil képességét. Megálltad a szörnyed képességét? Támadj meg a szoktált szörnyet, Virgil! Csivem volt az! Aktiválom a Young Creation-t, vagyis speciálisan megidézem Biant, Csivem miatt Taotelt, és a Supli miatt húzhatok egy lapot. Dante, üld le, Taotelt! Elpusztult Taotei a deckből speciálisan leívhatom Suarnit, valamint a temetőből viszonylag speciálisan Chiven is. Scar miatt kapok egy torgályot a pakliból a kezembe. És jöhetsz! Én jövök. Mivel Chiven tunel, ezért összeszinkronozom a 3 szörnyemet és megidézem Baxia, Brightness of the Young Zinget. Mivel Baxiához Biant használtam, így nem pusztulhat el csatában, valamint Suarnit, így kap 500 támadó és 500 védelmi pontot. Akkor most jöhet Baxia képessége. Mivel 3 fő attribútumú szörnyet szinkroztam össze, ezért visszaküldöm Dante-t és Virgilt a paklitba. Akkor kezdjük. Megidézem Miatut. Baxian képességével le is robbantom, a temetőből speciálisan megidézem Suarnit. A Supli Squad miatt húzhatok egy lapot, a csapdalap miatt pedig a pakliból megidézek egy Biant. És mivel illetve elpusztult, megidézem a pakliból a második Chivent is. Összeszinkronozom őket, és az idézett lényem ugyanúgy nem pusztul el csatában, és kap 500 támadó és védelmi pontot.
És akkor hívom a régi nagy kedvencemet, Red Dragon Archfindet! Red Dragon Archfind, Baxia, támadjatok direktbe! Azt hittem erősebb vagy. Jöhetsz. Én jövök. A szörnyeid nem pusztulhat meg a csatában? Elpusztulnak másféleképpen. Aktiválom a Darkhold! Nem baj. Supriscore miatt húzhatok egy lapot, a Creation miatt pedig a pakliból lejöhet Dixie, és a temetőből pedig Chiven a pályára. Most pedig lehívom a barátod lapját. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, és speciálisan megidézem Cyber Dragon. Cyber Dragon? De hát ez Óbis lapja. Lehívom Torgájdot, aktiválom egy Rubikot, és összeszínkolom őket Virgil-lé. Aktiválom Beginning of the Ender. 5 Dark szörnyet kivonok a temetőmből, és húzhatok 3 új lapot. Miatt pont 3 Dark szörny van a temetőmben, és speciálisan megidézem Dark Armored Dragon. Kivonok egy Zero Dark szörnyet, és elpusztítom a Super Squadodat. Majd kivonok még egy Dark szörnyet, és elpusztítom a csapdalaporat. Majd az utolsót is, és elpusztítom Chivert. Ne! Chiven kivonódott. Virgilnek dobok egy Skarmot, és Dixit visszaküldöm a paklikba. Cyber Dragon, Dark Armored Dragon, Virgil, üssetek direktbe! Sok sikert a 300 életpontothoz. Mivel dobtam Skarmot, így megkapom a harmadik turgályot a kezembe. Ilyen könnyen nem adom fel. Jöjjenek. A galaxi szörnyek. Mivel a Yangzing szörnyeim megtették, amit meg kellett, így kijátszom a Yangzing pátot, vagyis visszakeverek 3 Yangzing szörnyet a temetőmből, és húzhatok 2 lapot. Kijátszom a Trade-in, kidobom Galaxy Ice Photon Dragont és húzok 2 lapot, majd kijátszom a One for One-t, kidobok érte egy szörnyet, és lehívom Galaxy Ice Cloud Dragont. Beáldozom Cloud Dragont, így a temetőből visszajön Galaxy Ice Photon Dragon. Majd kijátszom a Galaxy Expedition, így a pályára hozhatok védőbe egy másik Galaxy Ice Photon Dragont a pakliból. Majd speciálisan kijátszom Soldier, ami miatt a kezembe vehetek a harmadik Galaxy Ice Photon Dragon. Majd a 2 védőszörnyemet beáldozom, és így lehívom Galaxy Ice Photon Dragont. És... Állj! Aktivál a Flying Seat, hogy megidézek a térfeledre. Amíg a pályádon van, addig nem X-it summonolhatsz. Micsoda? Nem X-it summonolhatok? Ennyit a taktikádról. Nem baj, attól még elpusztítom a főbb szörnyeidet. Galaxy Eyes, üsd ki Dark Armored Dragont! Másik üsd ki Virgilt! Szetelek 2 lapot, és te jössz. Rendben, ideje befejezni. Húzza! Lehívom Turgájdot, hozom elé Árikot, kicsételem őket tanknéval, levindelem Árikot, húzok 3 lapot, majd Árikért megállom saját előtt képességét. Ott is azt mondta, ez a lap neki nem ér semmit, de azért nekem tetszik. Powerball! Összefúzsílozom a kezemben és a pályán levő Cyber Dragon, és megidézem Cyber Twin Dragon 5600 támadóponttal. És hogy teljes legyen a kör, kivonom Cyber Dragont és Dark Armored Dragont, és lehívom BZ Blackluster Soldier-jét. Mivel az egyik Photon Dragonnak már úgy sincs képessége, Blackluster kivonja a másikat. Cyber Twin, támad meg Galaxy Ice Photon Dragon és üsd ki Bencét. Állj! Aktiválom a shiftet, így a Cyber Dragonot a Flying Seat fogja támadni. Nem baj. Cyber Twin, üsd ki a Galaxy Ice-t. Állj! A kezemből aktiválom Galaxy Tyrannot! Őt egyből le is hívom speciálisan, mivel nincs a pályán Flying Sea, ezért azonnal X-idelem is őket, és megidézem Number 62 Galaxy Ice Prime Photon Dragont. Nem érdekel, üsd ki Prime Photon Dragont. Aktiválom a képességét, leveszem alól a Tyrannot, és így kap 1600 támadópontot, vagyis a 2 támadópont megegyezik egymással. Nekem még mindig van egy Dantém. Véget van. Állj! Aktiválom a Ion Chaos Volt, mivel elpusztult a szörnyem, ezért kivonom Dantét. Ne. A Powerbond. Milyen ironikus, hogy Óbis lapja miatt kapsz ki. Pedig ő megmondta, hogy ez a lap sem ér semmit. Ne. Ne. Ezzel a győzelemben nem értél el semmit.
A mester így is úgy is átjön erre a világra, és neked már nincs annyi energiád, hogy megküzdj vele. Hol van a mestered? Épp most kelt át a kapun. Ott, ahol az előző ágymester nem tudott. De miért? Hallottad? Micsoda? Igen, Bence, jól sejtettük. Itt vagyok, ahol legyőztük az előző ágymestert. Le tudod győzni egyedül? Felkelni sincs erőm. Olyan régen játszottam már, hogy jó lesz egy kis gyakorló meccs. Nyugi, le fogom győzni egyedül is. Sok sikert! Vigyázz magadra. Ez meg mit jelentsen? Nem volt a játékot? Így volt, de mivel a barátaimnak szüksége van rám, nem hagyhatom abba a játékot. Alice elbukott Bence ellen. Nem hiszem el, de hát csak te vagy az, akivel egy szinten van és képes harcolni ellenem. De úgyis győzni fog. Én is így gondoltam. Visszaküldelek oda, ahonnét jöttél. Hehe, semmit sem értesz. De majd megtapasztalod a pendulum szörnyek erejét. Mi van? Akkor parbolj! Párbaj! Rendben. Akkor kezdem! Kiadtam a terraformingot, így a kezembe veszem Divine Shieldom the Mistvallit. Majd rotálva a kezembe veszem Hanzot. Majd most megtapasztalod a pendulum lapok erejét. Az egyik pendulum zónába aktiválom Odaes Pendulum Dragon, a másik zónába pedig Tangazer Magician. Egyelőre nem mutatom meg, hogy működik a pendulum szumon. Ezért kiadtam a fájlapot, lehívom Hanzot, akivel a kezembe kapom mindutó Art of Transformation-t, akit le is szetelek, és átadom a kört. Köröm végén Odaes leküldöm az Exodekembe, és kapok a Stargazer Magician. Kíváncsi vagyok majd ezekre a pendulum szörnyekre. Jövök. Kijátszom a Cards of Consonance-ot, vagyis a kezemből kidobom a Whitestone-t a temetőbe, és húzok 2 lapot a paklimból. Aktiválom mindutó Art of Transformation képességét, elpusztítom Hanzot, és lejön Smartvalli Avian. Csinálom Avian képességét, visszaveszem a kezembe a fájlapot, és megállom Whitestone képességét. Szóval nem keresetek hósárkányt, és még egy lapot mindig tudsz megállni. Nem baj. Kijátszom a Tradint! Szóval kijátszom a Tradint. Dobok egy hósárkányt. Aviannel megállom Trading, és visszajön a kezembe. Hiába negálod, a hósárkányt a kosz miatt is ki kell dobnom, csak nem húzok 2 új lapot. Jó van, most hogy tiszta a pálya. Kijátszom K-Troopert! Használom a képességét. Kilelek 3 lapot a paktetőről, és mivel kimileltem egy Eclipse Wire, ezért kivonok egy hósárkányt a paklimból. K-Trooper! Támadj direktbe! Rendben. Szetelek 2 varázs csapdalapot, és jöhetsz. Tök. Ideje a Pendulum Summonnek. Beküldöm Stargazer-t a Pendulum zónába, míg 7 hétig bármilyen szörnyet idézhetek. Megidézem Avian, kezemből, és Dragon az Exodekemből. Ez a Pendulum Summon? Odaes Dragon, üdvöl K-Troopert! Odaes képessége, hogy megduplázza a betődőügyet, tehát 4002-t sebző. Nem baj, K-Trooper elpusztult, húzok egy lapot. Aktiválom Avian képességét, visszajön a párlap a kezembe, és megállom K-Trooper képességét. Mivel megállni akkor K-Trooper képességét, aktiválom a Divine Breath-ot. Kidobok a kezemből egy Whitestone of Legendet, kapok egy hósárkányt, és mivel Spell Speed 3 gyorsabb, mint Avian, így elpusztul, ezt már nem tudod megállni. Nem volt rossz, de még korán sincs vége. Ész! Rendben, én jövök. Először is kivonom a temetőmből Eclipse Wire-t, illetve tudom hívni a pályára Collár Serpentet. Mivel kimondtam Eclipse Wire-t, ezért visszakapom a kimont hósárkányt a kezembe. Majd Call of Hunted-del visszahozom a második hósárkányomat, és a kezemben lévő polimerizációval összeolvasztom mindhármat, és lehívom Blue Eyes Ultimate Dragon-t! Blue Eyes Ultimate Dragon! Üsd le Odd Eyes Dragon-t! Collár Serpent! Üsd direktbe! Jöhetsz! Jó. Először Pendulum idézek. Odaes Dragon visszahozom az Exodekemből, megidézem Hanzot, és a kezembe veszem mindutó Art of Transformation-t, akit le is szetelek. Odaes Dragon leüti Collár Serpentet. Nem baj, elpusztult, de ezért a kezembe kapok egy Wire Boostert. Itt van a köröm vége. Lehet, hogy Ultimate Dragonod van, de te is tudod, hogy Avian vissza fog jönni.
Ideje, hogy befejezzük. Húzok. Aktiválom a Ninja Transformation, feldobom hangot és már vissza is jön. Kifogok évjelen. Nem használok képességet, csak idézek. Kivonom a temetőből Kollás Szerpentet, és lehívom Fire Booster. Majd feláldozom az Ultimate Dragonomat, és lehívom Blue Eye Shining Dragont. Blue Eye Shining Dragon minden temetőből lévő dragonért kap 300 számramontot. 4008 nem elég az, hogy kiüsselek, úgyhogy Fire Booster, támad meg Odás Dragont! Ennél hagyszol egy sebzést. Mi van? Öngyilkos akcióba kezdtél? Mivel elpusztult így már 5001-es? Üsd ki Odás Dragont! Nem, lehetetlen! Én nem vezényedek! Te rohadék! Nem baj! A pendulszerek már így is rászabadultak a világra. Az 5 pendulóragon pedig el fogja venni az összes parbaj energiát erről a világról. Tamás, sikerült? Igen, legyőztem. Azt mondta, hogy még 5 pendulum lovag fog érkezni, őket le kell győznünk. Viszont megkaptam a pendulum lapjait. Várj csak! Az én pakliban is megjelentek pendulumlapok. Mi folyik?